Köszöntöm a nézőket, ez a Pannon Televízió fél hatos híradója, Friedrich Gertrud vagyok. Május 19-e Ivo és Milán név napja van. 716 éve meghalt Szent Ivo, a jogászok védőszentje, eredeti nevén Ellery Ivo, francia teológus. A nap legfontosabb hírei érkezzenek a híradó elején. Egy hét múlva tartják az európai parlamenti választásokat Magyarországon. Nem kell tartani az áram drágulásától, mondta a szerb pénzügyminiszter. Szeptemberben lehetnek előrehozott választások Ausztriában. 116 traktor felvonulásával kezdődött Oromhegyesen a 12. traktorfesztivál. Egy hét múlva, május 26-án vasárnap 8.011.000 választópolgár dönthet arról, kik foglalhatják el az Európai Parlamentben a Magyarországnak járó 21 képviselői helyet. A választás egyfordulós, a választópolgárok 9 pártlista egyikére szavazhatnak. A május 26-ai szavazáson a választópolgárok 10.277 magyarországi szavazókörben 132 külképviseleten személyesen szavazhatnak, a több mint 115.000 regisztrált választópolgár pedig levélben adhatja le szavazatát. Vajdaságban mintegy 70.700 levélszavazási csomagot küldtek szét a regisztrált választópolgároknak. Arról, hogyan kell érvényesen leadni a szavazatot, Babits János, Magyarország szabadkai főkonzulja beszélt korábban a Pannon Televízió közügyek című műsorában. Az egyik a posta útján. Én ebben kérnék minden magyar szavazópolgárt, hogyha mégis úgy dönt, hogy postán szeretné visszajuttatni a megcímzett nemzeti választási iroda számára szóló választborítékban, akkor ezt minél előbb tegye meg. Tehát gyakorlatilag, ahogy készhez kapta, és ki tudja tölteni az ívet. A másik lehetőség, hogy Magyarország szabadkai főkonzulátusán és a belgrádi nagykövetségen a levélszavazat leadására rendszeresített gyűjtőládákba dobják a borítékot. Ide a levélszavazatot nem kell feltétlenül személyesen eljuttatni. A szabadkai főkonzulátus hosszabbított nyitvatartással áll a szavazópolgárok rendelkezésére, vagyis munkanapokon és szombaton is, reggel 6-tól este 22 óráig. Az azonosításhoz szükséges nyilatkozat kitöltésében a Vajdasági Magyar Szövetség aktivisták által nyújt segítséget, mondta Pásztor István, a VMS elnöke, a Pannon Televízió közügyek című hírháttér műsorában. Mi pedig abban segítünk nekik, hogy a szavazó cédula mellé elhelyezett ívet pontosan kitöltsék, hogy a szavazatuk érvényes legyen, illetve hogyha ránk bízzák a leragasztott kovertát, amiben a szavazó cédula is van, amit beixeltek, akkor azt el fogjuk juttatni a megfelelő helyre, megfelelő időben. Akik személyes átvételre kérték a levélcsomagot, az előttünk álló héten és még május 26-án is, 6-tól 19 óráig a szabadkai magyar főkonzulátuson és a belgrádi nagykövetségen vehetik át azokat, kizárólag személyesen. A magyarországi Fidesz-KDNP listának egy vajdasági származású jelöltje is van, Deli Andor személyében, aki az előző mandátumban is EP képviselő volt. Egy történelmi pillanatban történelmi lehetőséget kapott a vajdasági magyar közösségünk azáltal, hogy részt vehet az európai parlamenti választáson, és meggyőződésem, hogy az a 70.000 regisztrált szavazó, aki a levélborítékokat a napokban kapja meg, ő tudatában van annak, hogy milyen sorsdöntő választásról van szó. Deli Andor hozzátette, az anyaország támogatása, a kisebbségi jogok témakörének fenntartása és Szerbia Európai Uniós integrációja miatt is jelentős az EP választás kimenetele. A pénzügyminiszter megnyugtatta a szerbiai lakosokat, azt mondja, nem kell tartaniuk az áram drágulásától. Nincs ok arra, hogy a polgárok féljenek attól, hogy emelkedni fog a villamos energia ára, jelentette ki Sinisa Máli. Hozzátette, a Nemzetközi Valuta Alap küldöttségével folytatott tárgyaláson valóban volt szó az áram drágításáról, de megmondtuk, hogy erről nem tárgyalunk, nincs is rá szükség, és az IMF ezt elfogadta. Máli leszögezte, a Valuta Alap megerősítette, Szerbia a fejlődés
fejlesztés és a növekedés stabil útján jár, több mint sikeres reformokat hajtott végre. A miniszter emlékeztetett, a legfrissebb adatok szerint az ország a GDP-je 4,3%-kal növekedett, és ezen a téren Szerbia Európa 10 vezető állama között van. 20 éves futamidejű kedvező feltételű hitelhez juthatnak a 40 évnél fiatalabb falun élő gazdák, amennyiben földet szeretnének venni, mondta Branislav Nedimović, mezőgazdasági miniszter a szerbiai RTV műsorában. A minisztérium új hitelvonalára, amelyben a kamatláb mindössze 2%, az igényléseket júliustól lehet átadni a postatakarékbank kirendeltségeiben. Nećemo imati da dati tatinu kuću, ne znam, dedinu njivu ili bilo šta drugo. Dakle, imat ćemo dva alata gdje će neko moći da uspostavi poljoprivrednu proizvodnju na veoma lak način. Vi na 20 godina možete da ostvarite svake godine profit, da možete da plaćate taj kredit bez ikakvih problema. U prvom trenutku ići ćemo da 50.000 evra će biti maksimalan kredit. To otprilike znači, na prostoru Vojvodine može da se kupi 5-6 hektara zemlje. Ha dolgozunk és építünk, meg lesz az eredménye, mondta Alexander Vučić Instagram posztjában. A szermeldők hozzáteszi, a munkához idő kell, de eredményt hoz. Vučić a 10-es közlekedési déli szakaszának tegnap esti megnyitója után posztolta ezt, és az üzenet mellett egy videó is van, amelyen azt látni, hogy a szerb elnök tegnap este személyesen is átutazott az útszakaszon. A China Communications Construction Company elnökét fogadta ma a tartományi kormány elnöke. Song Hai-liang és Igor Mirovics a legfontosabb vajdasági infrastrukturális projektekről tárgyaltak. Mirovics rámutatott a két ország közti, valamint a vállalattal való együttműködés fontosságára, amely már jelentős projekteket hajtott végre Szerbiában. Hai-liang pedig azt mondta, vállalata nagy szerepet szeretne játszani Szerbia infrastrukturális fejlődésében. A China Communications Construction Company egyébként vezető kínai vállalata közlekedés és az építészet terén, és 157 országban van jelen. Rendkívüli polgármesterválasztást tartanak ma négy észak-koszovói községben. Észak-Mitrovicában, Zubinpotokban, Zvecsánban és a Leposavicban csak nem 60 ezer polgár szavazhat, összesen 87 választóhelyen. A szerb lista jelöltjei is indultak a voksoláson. A választást egyébként azért írták ki, mert tavaly novemberben az észak-koszovói községek elnökei lemondtak posztjukról, miután Pristina 100%-os vámot vezetett be a Szerbiában és Bosznia-Hercegovinából származó termékekre. Felakasztotta magát egy 15 éves lány Zentán, a Vladimir Názor utca egy melléképületében találtak a holttestére ma kora reggel. Az első jelek arra mutatnak, hogy a fiatal lány öngyilkos lett. Az orvosok reggel már csak a halál beálltát tudták megállapítani. A helyszínelést elvégezték, és az eredmények majd megmutatják, hogy miért lett öngyilkos a kislány. Pokolgép robbant egy turistabusz közelében Egyiptomban, a merényletben legalább 17-en megsebesültek, többségük külföldi, közölték az egyiptomi biztonsági és egészségügyi források. A robbanás Kairó külvárosában egy múzeum mellett történt, közel a gízai piramisokhoz. A merényletet egyelőre senki sem vállalta magára. Szeptemberben lehetnek előrehozott választások Ausztriában, ezt szeretné az osztrák szövetségi elnök. Alexander van der Bellen és Sebastian Kurz kancellár ma tárgyaltak a fennálló helyzetről, amelyet az idézett elő, hogy az osztrák szabadságpárt elnöke Heinz Christian Strache korrupciós botrányba keveredett és lemondott. Pénteken került nyilvánosságra egy rejtett kamerás felvétel, amelyen Strache egy magát dúsgazdag befektetőnek nevező nőnek állami megbízását elnyeréséhez ígér segítséget, ha cserébe a pártja választási kampányát pénzeli. Ezután Strache alkancellári posztja mellett lemondott az osztrák szabadságpárt elnöki pozíciójáról is. Kurz néppárti kancellár bejelentette, hogy nem tud tovább együttműködni a kormánykoalíció másik tagjával. Osztrák szabadságpárttal és előrehozott választásokat javasolt, amit a szövetségi elnök is támogatott.
A kormányzó konzervatívok nyerték a szombati parlamenti választásokat Ausztráliában, derült ki a szavazatok többségének ismeretében közölt részeredményekből. A szavazatok több mint 70%-os feldolgozottsága mellett a Scott Morrison által vezetett pártszövetség 74 mandátumot szerzett a 151 tagú parlamentben, míg a munkáspárt csak 65 képviselői helyhez juthatott. Miközben a szoros verseny miatt 12 mandátum sorsa még bizonytalan, jelentette az ABC műsorszolgáltató. Többségi kormány megalakításához 76 parlamenti mandátum szükséges, így nem kizárt, hogy a liberális konzervatív pártszövetség újra kisebbségi kormányzásra kényszerül majd. Nézzük, mi lesz még a híradóban. Mintegy 40 városban várták éjszakában nyúló programokkal az érdeklődőket tegnap. Horgászversennyel, emléktábla avatásokkal, művelődési műsorral, koncertekkel ünnepeltek Tordán. Tegnap tartották Szerbiában a múzeumok éjszakáját, mintegy 40 városban várták éjszakában nyúló programokkal az érdeklődőket. Az akcióhoz minden évben csatlakozik Szabadka is, idén több mint 30 helyszínen szerveztek programokat. Szabadka utcái pezsegtek az élettől a múzeumok éjszakáján. A színes programok több ezer embert vonzottak a város különböző kulturális eseményeire. A Szabadkai Zeneiskola növendékeinek koncertjére sokan voltak kíváncsiak. Nicola File fagotton adta elő Karl Maria von Weber a Bűvös vadász című operájának egy részletét. Fakat sem ez a probás, zato, mi se nekako ima jak zvuki, baš onako zvuče, mislim, baš lepo može da se svira na njemu, ima lepih pesama koje mogu da se sviraju. Hatalmas volt az érdeklődés a városi múzeum tárlatai iránt is. Egyebek mellett a vajdasági magyar képzőművészet legjelentősebb darabjait és a dunamenti svábok mindennapjait bemutató kiállítást is megtekinthették az érdeklődők. Sokan az interaktív jellegű Meteoritok a világűr hírnökei című tárlatot találták a legérdekesebbnek. Nagyon érdekesnek találom, hogy egyáltalán, tehát nem is tudom, hogy máshol láttam-e ehhez hasonló kiállítást, típust, főleg Szabadkán, ugye ez ilyen kezdeményezésnek lehetne tekinteni, és nagyon szeretném most így végigolvasgatni így a leírásokat, mert ugye meteoritokkal nagyon keveset találkozunk így test közelből. A múzeumok éjszakája egy kiváló lehetőség arra, hogy közelebb hozzuk az emberekhez a művészeteket, mondta el Mihajlovics Bába Anikó. A múzeum pedagógus hozzátette, az emberek egyre fogékonyabbak a természettudományi témájú tárlatokra is. 14 darab eredeti kis darabka található itt, ezek egy nagyobb darabnak ugye a részei. Egyik másik meteorit darab annyira ritka, hogy máshol csak egy vagy két darab található az egész világon. A Kortárs Galériában a Garden Quartet adott hangversenyt, a Kosztolányi Dezső Színházban a nézők beleshettek a színház kulisszái mögé, de a Kleinhausban is kiállítással és koncerttel színesítették az estét. Horgászversennyel, emléktábla avatásokkal, művelődési műsorral, koncertekkel ünnepelték meg a falunapot és a templombúcsút a bánáti Tordán. 10. alkalommal rendezték meg a csirkepörkölt főzőversenyt is. Az eseményen természetesen nem csak a főzésé volt a főszerep, hanem a kultúrájé is. Amíg a versenyzők az ételeket készítették, addig színes kultúrműsorral szórakoztatták a résztvevőket a balástyai, újszentesi, törökkanizsai, magyar ittevéi és a helybeli fellépők. A 2018-ban megalakult Tordai Angels fiatal énekesek és zenészek egyesületének az énekeseit is hallhatták a résztvevők. Én 2 éve éneklek, és versenyekre még itt falunapokon így veszek részt. A Tini Csillagon kikindanásúhelyet nyertem a Ghetto Gospel nevezetű dallal.
30 csapat bográcsában rotyogtak a finomságok. A múzsiaiak egy különleges étellel indultak a versenyen, végül a zsűri tetszését ez az ízletes különlegesség nyerte el a leginkább. Ez egy csirkés, gombás, hát mondhatom, hogy paprikás, de nem paprikás, hanem jobban tájföllel sűrített egy tál étel, ami a zsűrinek is nagyon ízlett, családom is nagyon szereti, és merem állítani, hogy megérdemeltem az első díjat. Az ünneplés több napig tart, és mint minden évben, ha a házigazdák idén is gazdag programmal várták a vendégeket és a helyieket is. Ilyenkor látogatnak el valójában a családokhoz, a rokonok, a barátok, az ismerősök, tehát valóban ilyenkor tordán több ezeren vagyunk, és ez nagyon jó a részünkre, hogy egymást erősítjük, mi különben már erre az ünnepségre készülünk hetek óta, és mi szeretnénk azt, hogyha mindenki magát jól érezné, és minél szebben látná a falut. Ilyenkor bemutassuk a falu értékeit, falu hagyományait, és remélem azt, hogy aki egyszer eljött Tordára, ami nagyon sokszor el fog jönni. A tordai falunap és templombúcsú minden helyi számára nagy jelentőséggel bír. A külföldön élők mindig hazatérnek erre a néhány napra, így a rendezvény nem csak a falu ünnepe, hanem a barátság és a család ünnepe is. 116 traktor felvonulásával kezdődött meg Oromhegyesen a 12. Traktor Fesztivál. Több ezren látogattak el a rendezvényre. Zenekarok, művelődési műsorok szórakoztatták a jelenlévőket. A fesztiválnak a helyi Atlantis Garden és környéke adott otthont. A szervezők a legkisebbekről sem feledkeztek meg. Lovaglás, malacfogás, zsákban ugrálás, rodeóbika és ügyességi feladatok vártak rájuk. Cseh Kristóf a rodeóbikát próbálta ki. Nehéz megfogni, és nagyon jó szórakozás. És hogyan sikerült neked? Sokáig bírtad? Igen. A traktoristák az idei rendezvényen is bemutathatták tudásukat. A versenyszámok között szerepelt a tolatás, a traktorgyorsulás, a súlyhúzás, az akadálypálya és az eszközkapcsolás is. Indultam akasztásba, súly, traktorerős, sofőrerőség, és másban még nem, még ezt állítsz majd a csizmadobás és kötélhúzás. És hogy tetszettek eddig a versenyszámok? Eddig tetszettek, aztán még majd kiderül, hogy még mi lesz. A 12 éves rendezvény évről évre bővül, egyre több traktorista és egyre több látogató kíváncsi az Oromhegyesi Fesztiválra. Az idejében reggel 7 órától érkeztek a traktorok, ami tartott fél 9-ig, addig 116 traktor érkezett meg, majd utána következett a felvonulás Oromhegyes utcáin, és amíg a délelőtti nap folyamán is még érkeztek traktorok, ezért most még a pontos létszámot nem tudom megmondani, de megközelítőleg az a 130-140 közötti traktorra van itt most jelen az idei rendezvényünkön. A talpalávalót az egész napos rendezvényen a testnyaváci ászok biztosították, de fellépett az Irigy Hunai Miri, valamint a Jolly és Suzy páros is. Családias jó hangulatú főzőversenyt tartottak Svetitjevon, azaz Murány soron. A falu apraja nagyja, sőt még a környező települések lakói is együtt élvezhették a vasárnap délelőtti napsütést, közben a bográcsokban rotyogtak a finomabbnál finomabb ételek. Homolya Miklós az entagunarasi mag hagyományápolókör kíséretében érkezett. Járunk majd 10 éve főzőversenyre, főztünk már, szóval itt már minden benne a repertoárban ennyi év után. Mostan ilyen kolbász vöröshajmmal tök van sütve tárcsán. Bab pörkölt, tárcsán sült zöldségek, halak, húsok. A buránysori főzőversenyen minden megtalálható volt, mi szemszájnak ingere. Nem volt egyszerű dolga a zsűrinek, még Mencs András venezdíjas szakácsnak sem. A zsűrizés az elég nehéz feladat, mert a körtét kell összehasonlítani az almával, tehát mivel hogy szabad a főzés, igazából itt különböző ételek készülnek a paprikástól a babig. Egyebekbe megpróbáljuk igazából az ízvilágot figyelembe venni, hogy a maga az étel mennyire kiegyensúlyozott, mennyire harmonikus és mennyire ízletes. A rendezvény fő célja nem kifejezetten a főzés, hanem inkább a közösségépítés.
A szervezőknek fontos volt, hogy a környező falvakból is érkezzenek résztvevők. Zenta, Zentagunaras, Tornyos, egy környező falokból jöttek össze. Az eseményt a Kevi Móra István Művelődési Egyesület szervezte. A Móra István Művelődési Egyesület negyedik alkalommal szervezi meg a búrássori főzőversenyt. Ez nagyon jó alkalom arra, hogy a közösséget megmozgassuk, eljöjjenek az emberek, és egy délelőttet töltsünk el közösen, jó kedvben, és még főzzünk is. A kis településen megrendezett eseményen mintegy 50-en versengtek a legfinomabb ételét járó elismerését. A finomabbnál finomabb ételek mind elfogytak, és egy biztos, senki sem tért haza hassal. Duncan Lawrence nyerte Árkád című dalával a 64. Eurovíziós Dalfesztivált, melynek döntőjét szombaton késő este rendezték Tel Avivban. A győztes 492 ponttal nyert a 26-os döntőben. Mögötte az olasz Mahmoud lett a második 465 ponttal, az orosz Sergei Lazarev 369 ponttal pedig a harmadik helyezett. A szerbiai neven a Bozsavic 92 ponttal a 17. helyen végzett. A végeredmény a nemzeti zsűrik pontszámának és a tévénéző szavazatainak az összeadásával alakult ki. A látványos show műsorban több euróvíziós győztes színpadra állt, a tavalyi nyertes Netta új számával szórakoztatta a nézőket, és még Madonna is fellépett, két dalát adta elő. A 65. Euróvíziós Dalfesztivált jövőre Hollandiában rendezik meg. Riasztást adott ki estére a Köztársasági Hidrometeorológiai Intézet. Este és az éjszaka folyamán ítéletidőre kell számítani az ország több pontján. Nagy mennyiségű csapadék, jégeső és erős szél lehet helyenként. Bánátban, Kelet-Szerbiában és a Morava mentén 20-40 liter eső eshet négyzetméterenként. Holnap napközben ismét napos, száraz idő valószínű, a levegő hőmérséklete akár a 25 fokot is elérheti. Estére azonban ismét záporokra, zivatarokra számíthat. Az elkövetkező héten is marad a kiszámíthatatlan időjárás, a kora nyári hőséget esténként záporok, zivatarok váltják fel. Döntőt játszik Novák Djokovic és Rafael Nadal a római salakpályás tenisztorna férfi versenyén. A szerb játékos az elődöntőben az argentin Diogo Schwartzmant győzte le 3 játszmában. A két klasszis korábban 4-szer találkozott egymással a római döntőben, 2009-ben és 2012-ben Nadal, 2011-ben és 2014-ben pedig Djokovic győzött. Összességében a vasárnapi lesz az 54. összecsapásuk. A szerb 28-25-re vezet összesítésben. Mindketten 33. mestertorna győzelemmel rendelkeznek. Ez a meccs dönti el, hogy melyikük vezet majd. A meccs 16 órakor kezdődött, a pillanatnyi állás Djokovic Nadal 0-6-6-4. A francia Olympique Lyon 6-szor magyar származású középpályása Marozsán Jennifer negyedszer nyerte meg a női labdarúgó bajnokok ligáját, amelynek szombati budapesti döntőjében 4-1-re legyőzték az FC Barcelonát. A női BL-ben ez volt a 10. döntő, de az első, amit a férfiak fináléjától független időpontban és városban rendeztek. A Lyon a 2001-ben alapított és 2009-ig női UEFA kupának nevezett sorozat legeredményesebb klubja. Két finálét veszített, és immár 6-ot nyert, köztük a legutóbbi 4-et. És a híradó végéhez értünk, nézzük, melyek voltak a kiemelt témák. Egy hét múlva tartják az európai parlamenti választásokat Magyarországon. Nem kell tartani az áram drágulásától, mondta a szerb pénzügyminiszter. Szeptemberben lehetnek előrehozott választások Ausztriában. 116 traktor felvonulásával kezdődött Oromhegyesen a 12. traktorfesztivál. Köszönöm figyelmüket, további friss hírek és információk a pannonrtv.com-on, ahol riportjainkat is visszanézhetik. A Pannon reggeliben holnap egyebek mellett szó lesz egy magyar lottónyertesről, akiről kiderül, hogy hogyan veszített el mindent. Szólnak olyan nyaralóhelyekről is, amelyeken szinte egyetlen turista sincs. A Szabadkai Magyar Rádióban lesz mozaik, küzdőtér és kultúra is. A Pannon televízióban most jön a vitrázs, utána check-in, kalamár és közelkép, majd mesél a Pannon. Tartsanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!